szombaton lesz a Pride Budapesten, mit üzen a résztvevőknek? A Pride? Sajnálom, hogy nincsenek itt tusványosan. Szombaton rendezik meg a Pride-ot Budapesten. Mi tusványosan arról kérdeztük a kormánypártok vezető politikusait, hogy mit üzennek a résztvevőknek. Érezzék jól magukat. Legyen béke és biztonság, ezt üzenem a ott felvonulóknak is. Az, hogy egy olyan országban élnek, ahol mindenki kifejezheti a véleményét, anélkül, hogy gumilövedékekkel kellene szembenéznie. Én fontosnak tartom azt, hogy bárki bármilyen ügyért kiállhat Magyarországon, és azt sem kell megmagyarázni, ha valaki részt vesz, és azt sem, hogyha bármilyen okból nem vesz részt. Szabad ország, én azt gondolom, hogy természetesen mindenkinek joga van úgy fölvonulni, ahogy akar. Magyarországon mindenki azt sem akar. Én személy szerint egyébként azt gondolom, hogy számomra abszurdnak tűnik az, hogy szexuális irányultság tekintetében fölvonulni. Hát ilyen alapon fölvonulhatnak mondjuk azok, akik mondjuk a szőke hölgyeket kedvelik. Hát kit érdekel? Teljesen szerintem szürreális. De ez egy szabad ország. Itt szürreális alapon is joga van mindenkinek fölvonulni. Egyetlen dologhoz nincs joga, közszemérmet sérteni, provokálni a társadalmat, illetve blaszfémikus módon megsérteni a vallásos embereket. Mit üzen a Pride-nak, a Pride résztvevőinek? Érezzék jól magukat Budapesten. Korábban ugye önnek azt hiszem volt olyan javaslata, hogy a nagybani piacra ki lehetne vinni, vagy valamelyik piacra, hogy inkább ott legyen kint. Ezt még mindig így gondolja, hogy nincs helye a belvárosban egy ilyen felvonulásnak? Hát azt úgy gondolom, hogy közszemérem sértő felvonulásnak, vagy a felvonulás azon részének, amelyik közszemérem sértő, annak nincs helye. Azért a belvárosban gyerekek élnek, családok élnek. Hogyha mondjuk megnézte az elmúlt években készült képeket, akkor mennyire megsérte? Akkor nyilván ez lenne a kérdés, hogy mennyire tartja ezt mondjuk most még egy ilyen közszemérem sértő eseménynek? Úgy kérdezi, mintha láttam volna, hogy ott milyen képek készülnek. Nem néztem meg ezeket a képeket, én csak annyit állítok, hogy arra szerintem különösen ügyelni kell mások miatt. A szabadság és annak gyakorlása nem járhat mások jogainak a sérelmével. Mások miatt érdemes arra figyelni, hogy ne főleg gyerekeket megóvni attól, hogy ne közszemérem sértő felvonulás, durva, közönséges, obszén felvonulás legyen, de ezt van, hogy betartják, van, hogy nem. Ebből van a konfliktus. Nem gondolom, hogy ők az én üzenetemet várják, és én sem akarok megüzenni.